Hallod, nem a másik utat jönnek? Nem. Nem. Mi tudunk, Nyugtatos vagyok hátul. Nem van él. nem utazza kezette, faszom. Már megtöröltem. De megint, hát azt hittem nem lesz semmi baj ott van. Azt hittem nem meredek, de megint tudtam, az volt baj. Menjünk már, mert szerintem kurva nagy késésben vagyunk. Nem vagyunk még később. De igen. Csomót rövidítettük. Hallod, tudod, merre mentek? Ott fönnatom van, mi meg itt egyenes. Hát szó szerint egyenes. Ott még van víz. Így áll. Na most merre? Na, hogy Mi van? itt az erdőn, itt. Az erdőbe akar menni. Hova mi? Ne arra mész, te állat! De nem arra kell, itt a út, arra gyorsan! Onnan sétáltunk itt, nem? Ide többiek itt jöttek. Tök mindegy futás! Az esésemet Visszafelé sétálunk! Most a figyelj, kapcsoljam a kamerát. Nem fogsz menni? Nem, tele vagyok. Olyan igazgató, hogy fogjuk kapni. Túlélés törvényei! Hát én szó szerint megúsztam. Na, itt sokat rövidítettünk. És itt merre? Hallod? És hogyha itt lerövidítjük, nézd meg. Ott nem volt el az rövid. És most már az utat tegyük visszafele. Mert az erdőn. Mikor jöttünk, volt itt egy kis híd? Nem. Hát itt van. És jön egy kocsi is. Szomboljuk le a taxi. Na, akkor erre kell kivenni, mert erre jön. Taxiba. Azt nem tudjuk. Igen, de Világ, stoppoljuk. hiába megy ez Hallod? ki, de nem arra megy, amerre mi, mert mi lépcsőn jöttünk fel. Mi van? Hát bazd meg, azt tudjuk, hogy nem. Meg ilyen házaknál jöttünk végig. Mi nem jöttünk el ilyen. Meg is így jöttünk ki. Ez vezetünk el. Igen? Kocsi! Vigyázz. Ott jöttünk ki. Ha jól lesznek a többiek előre, Most hívjuk. Hát, El, sajt. hogy hol vagyunk. És eddig miért nem hívtak önöket? Na jó van, kamerát lekapcsolom. De kamera, ezt ne hallja ezt.